Sziasztok, srácok, én vagyok, és ebben a mai videóban elmondom a karaktert, ami eladó, hogy miket tartalmaz. Úgy elárulok, hogy pár karakter hiányzik, de csak pár. Eladó a karakter. Amúgy ezt a mesteremcén fogom, hát 5 forintért majd bér. Nyomi jevi karakterre. Szóval nem mutatom. Igen, itt nagyon nagy a testem. Szóval lennétek most mondjuk 4100 valamennyi. Nem baj. Itt ilyen karakterem vannak, ami nem, hát majdnem a legtöbb over 7-es. Igen, mert alig van már vettem tiketeket. Gold shop. Amit most pár szinta volt. És hát, eladó. Klubom az nem nagyon jó, mert zabban mindenből léptem. De itt van a két, ebbe szoktam játszani, és ebbe voltam. 7. van. Na, eladó, és kommentbe fogom majd várni az üzeneteket, hogy mennyit adtok, majd mesteremcén. Hát, ezt ennyi volt kb. Ma mutatom, hogy csinálom, már tudnom, hogy volt. Nem elközeljük. Így nagyon sok kupát megtettem folyamatosan. Na, itt már játszottam Gergővel. Elsőklettem 5-ek, amik szar. Viszont erről nem is tudunk, már játszunk egy picit. Hát nem tudom. Legyen ez. Jó, az GG, Bro. És eladó, szóval hát én nem fogok utána piszkálódni a karakterem. Csak néha a mozdításon fog vele játszani, és hát nem is néha, szóval. Azt igen, forintén a bér eladom. Lehet más karakterre fogom. A lényeg az, hogy 2000 forint, nagyobb is lehet. A B-nél pedig 10 000, nem drága. Még költöttünk is rá nagyon sok forintot. Mértékben adom ezt a karaktert. Igen. Próbálok itt feljebb vinni a upát, majd gondolom meg tudjátok venni. Amúgy mesteremcének játszottat is rámegköszönöm, mert stoppaljött a karakterembe, és hogy tudok, az egész öcsemet eltüntettem. Onnan valaki jelentet azért, mert hogy azt mondja, hogy hackervők nem tudok, amikor alig tudtak megjutni, mert jó PvP-zni. Én most bedvászom indult a legjobb PvP. Benne szerepelek és hát szerepeltem, hogy a harmadik legjobb PvP-s volt az egész mesteremcén. Az a hozzászámolva, hogy egy anti-making a legtöbben antiznak. Egy katanomon, ez rohadban meg bezárjon. Próbáljuk visszahozni, de úgy látszik, az nem tud sikerülni. Túlról pedig. Közben most megöljük. Azaz. De nem az. Ja.
valaki 35 azért nem lehet visszahozni. Odósan oldalai. Hát igen. Valahogy szó fog bámolni. És hát ja. Hamarosan felmegyek Seróra. Hamarosan fel fogok menni a Seróra is hirdetem. Csak fel kell töltenem ezt a videót. Gratulálok! Valaki megkérdeztem, nem tudom mikor, hogy miért vagyok ilyen szar. Hát azért, mert ezekkel a karakterekkel nem engedtem el. Na, ezt ajándékból kaptam. Kupát meg a Converting programet, hogy tudjuk nyitni. Szupercell. Ennyi kupát. Azért, mert a kosárral voltam. Mint én. Mindjárt volt, mint csak tudtam. Mint az összetartom. A karakternek mivel is nem változtatni, hogy színeztem. Most itt kérdezitek, hogy miért nem jövően ideírni, amikor hát összetartom csináltam színezőket, mert csak azt veszelni. Ez is jó káró. És aki így be lehet követni a színzőben. De nem. Aki csak úgy ügyetni akar. Ez túl szar videó volt. Hát most közben. Jó lennék, akkor meg gyűjtem minden is a szarba, nem akarnádik. Amúgy igen, nem lesz most nincs videó. Csak megcsinálom az OBS-t. És igen, eladom amúgy a... Eladom pár karakteremet, mint Essence, aki kér. Csak nyugodtan adok. Nyugodtan. Most itt nem. Most már régen is volt videó, csak megálltam. Aztán jó, gyerükik. Igazából a kupát passzít, a kukát. Próbálok mindent felvinni. Csíra, buzit akarodjál? Komolyan mondom, ilyen csíra. Bazeg, mint valamilyen óvodás. Komolyan mondom, bazeg. Csak magam, hogy mert ezek a csicskák már annyi szökítek, de egyszerűen nem innek. Viszont ennyi lett volna az a videó. Tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és vegyétek meg azt a karaktert. Sziasztok!